11 vagyok, és most, mint mondtam az egyik videómban, hogy lesz kérdezfelelek, és ennek csak most az első részét fogjuk megcsinálni, mert... még nincs olyan sok kérdés sem, hát, meg igen, annyi... az a baj. Na, akkor olvasod az első kérdéset. Kérdezte Ferenci Jocó, mikor kezdtetek videózni? Hát ez egy olyan hete, 2 kb. És miért? Hát azért, mert szerettük ilyen Lucky-t nézni, és Más videósokat igen, hogy mennyi feliratkozóan. Na, és a következő. Mi a hobbitok? Hát nekem a motorozás és a foci. Egy perc jövő. Nekem hát csak a foci. Szerintem megvárjuk tovább. Nem is úgy, mert egy ilyen... Na, itt is vagyok. Na, olvastam a második kérdést, vagy nem tudom, hanyadik kérdés. Olvastam a másodikat. Hány évesek vagytok? Hát én mind a ketten 12-ök. Igen. A következő... Hát júniusban töltjük a 13-at, de áprilisban. Én áprilisban. Van csajotok? Hát nekem van, most szakított per pillanat. Igen, hagyjuk. Akkor terveztek-e chatroulettet? Hát nem tudom. Szerintem lehet az is. Szerintem lehet. Na. Akkor Most a neveket nem olvassuk, mert... terveztek mindegy. talán kihívásokat? Esetleg só és jég kihívást? Hát, na azokat biztos, hogy tervezünk, de azt most előre megjelentem. A fahi kihívást nem. Én egyszer megcsináltam, de megfulladtam tőle szinte. Buktatok-e már meg? Én nem. Én nem. A következő kérdés. Mi a nevetek? Nekem Szász Tamás. Nekem Néli Robert. Pár videóban már el is bakiztam. Bocsánat. Mindegy. A chatroulettes kérdést már az előbb olvastam. Mi a véleményetek a Bronikról? Nem írtnád le alá, hogy mi az a Brony? Köszi. Na, nem tudom, mi az a Brony végül is. Van kedvenc rapperetek? És ha igen, ki az? Nekem nincsen. Nekem van. A Real Tree Music-tól, hát az összes. Farkasok, AK, mindegy, hagyjuk. Van, jaj, azt az előbb olvastam. Ha sok pénzetek lenne, mit terveznétek vele? Hát én megvalósítanám a hobbimat, hogy vennék most egy nagyobb motort, ami van. Hát tuningolnák a gépemen, vennék bele jobb cuccokat, minden, hogy jobb videókat tudjak csinálni, HD kamerát, nem mindegy. Hát ezt csinálnám. Én is vennék magamnak egy álom-PC-t. Na mindegy. Milyen suliba jártok? Hát én a Deák Farkas általános iskolába járok. Hát én nem hiszem, hogy ismeritek. A Kovászné Sándor általános iskolába járok. Igen. Tesók vagytok? Nem. Unokatesók. Igen. És hát nagyon több kérdés nincs. Hát, Még. vannak, Várjatok. de azok egy-két videóban el is hangzottak. Igen. Na, amúgy... Jaj, most érkezett egy. Van kutyátok, vagy bármilyen házi állatotok? Hát nekem van most kapok egy bernáthelyi, vagy volt egy bernáthelyi, és most kapok valami vakvezető kutyát, nem tudom. Nekem, hát kutyám van, egy német juhász, és hát ennyi. Nagy ház, mit írtad? Nagy házatok? Mi az? Jaj, hogy milyen házban éltek? Emeletes, vagy több ház, vagy kerti? Hát kerti házban lakunk, amúgy nem is emeletes, hát 3 szoba van, 2 konyha, 5 szobas plusz még egy nyári konyha, és akkor még van túlfel is egy nagy ház, na mindegy. Nézem. Na hát Ti egy helyen laktok? nem, Nem. hát egy olyan 40-50 kilométerre 30. távolabb, 30-nak. 30 km van köztünk, annyi, hogy csak hétvégén találkozunk. Itt megint kérdezte Nagy Elhárt, hogy ti tesók vagytok? Nem. És hát valamit még. Mit csinálnál, ha nagy leszel? Jaj, mit tennél, ha nagy leszel?
Hát én inkább a hobbimat csinálnám, hogy motorozok, mert az a legnagyobb hobbim, de azért szentelnék sok időt a videózásra, és vennék egy GoPro kamerát, csak akkor minden. Minden élményt, igaz? Hát én is a hobbimnak élnék, de nem csak annak, mert azért szeretnék egy jó munkát, akkor videóznék is szabadidőmben. Hát, reméljük. Miki, van-e biciklitek, és milyen? Hát neki van most egy DH-m, és nekem amit ki van téve háttérképben, na azért nem épp ilyen, mert szar volt rajta a teleszkóp, így a teleszkópot csak így rátettem, hogy így nézzeljünk a teleszkópot, nagyon szar volt, de a váz az ugyanígy nézett ki, kivéve a teleszkóp, az tiszta fekete volt. És így tettem ki háttérképbe, így más teleszkópot tettem. Na, hát... Szerintem ezzel be is zárhatnánk a videózást. És igen, még egyszer megkérdezték, hogy terveztek-e chatroulettet, és mikor. Hát chatroulettet tervezünk, de hogy pontosan mikor, ezt még nem tudjuk. Mert akkor vagy ketten csináljuk, vagy külön-külön, de az... De inkább ketten csináljuk, mert most, hogyha már ketten és az a baj, hogy csak hétvégén fogtok tőlünk videót látni, de akkor több mennyiségben. Igen, mert kérdezték, hogy mikor számíthatunk tőletek videóra. Hát ilyen hetenként, hétvégénként. Elmondtam. Szerintem itt bezárhatjuk a videót. Na, ez lett volna a kérdésfeletünk, nem az a hú, de milyen nagy, de szerintem jó lett. Na, hellóztok, bároltam. Küldjetek kérdést. Igen, küldjetek és iratkozzatok rá. Igen, és amúgy Facebookon megtaláltok a Tamás Szász névvel, és igen, és van engem Robi Nyéri névvel, van Skype-on is a Bear 11 névvel engem meg lehet. Igen, de lesz Facebook oldalunk, igen. És arról is következő videóban beszámolunk. Sziasztok! Na, hellóztok!